Ó, én ciszás lány vagyok. És megjön a támurendelés. Akkor, hogy belsöpír a kamerában. És most én megpróbálom ezt kibontani. Nem mondom el, hogy mi van benne, legyenek csak ez is meglepetni. Én már látom, szerintem ezt nem fog összesen elég videó lenni, mert nem a kicsi dolog. Elsőnek is a cicánknak rendeltünk egy házat. Ez nagyon nagy, itt a kis bejárója. Szerintem ezt kibontom. Nem akarok onnan hozni, nehogy lefírtáljuk. Nekünk ezt nem háztatsz, persze lesz rá. Mikor színes. Várjátok, hozok egy ollót. De megpróbálom kiszedni. OMG! Inkább nem szerelem össze. Gondolom ez lesz a macska. Így. Nem, ez a tető lesz, úgy tűnik. Ez ami cipzáros. Kaptunk hozzá egy jó kis lézet, de én ezeket nem kezdjek, meg vissza fogom rakni. Azt a... Nézzétek már mekkora. És akkor majd lesz videó, hogy bemegy a macska. Ha minden igaz, erre nem tudom, hogy kell, én akkor ezt vissza is raknám a fiába. Azért jó ez a kis pár, amit adtak hozzá, hogy ez nagyon jó kis puha, ezért nem tudják tenni majd, és akkor ez ilyen fújjál. Itt is csomagoltam, ezt majd apa összerakja, bocs, ha nem halljátok a hangom. Van olyan dolog is, ami nem az enyém, azt inkább nem mutatom. Ez is a macskának van, most majdnem mindent a macskának van, de ez egy cuki-cuki kapléd. Nagyobbra számít. És ahogy tudtam, visszacsomagoltam. Megmutatom, amit tesóm rendelt, nem is bontom ki. Egy pár dobítő. És ez valami pálca. Jó, ez a macska játéka. Ezt is kipróbálom. Ez amúgy jó, tudjátok, ez a mazsorettes, van ez a kis színes szaladok. Tudjátok, biztos, hogy van mazsorettes nálatok, nálatok pontosan. Tudjátok, ezek a kis pálca, ami van egér, meg ilyenek, de ezek valami... ez ilyen kis sziváló, és mi ezeket mind a temudóra. Tudjátok ezt, amit így kell, ilyen csillivilli játékok. Tudjátok, a mazsorettesek, vagy mit is így szoktak vizelni vele. Szóval remélem ezt a macska nem fogja úgy szétszedni, mint az egyik játékát. Az egyik ilyen pillangós játékát totálra leszedte a mindkét szárnyát. Maga a pálcáról is leszedte a pillangót, szóval remélem, hogy ezt túl fogja érni. Szétrekte a kis ugyanilyen szalagot, csak azon nem volt pálca. Szóval így bírom meg játszani a cicával, imád ilyeneket. Szóval. És szerintem ez a kis temus összefoglalóm, ezeket még visszacsomagolom, de nem tudom. Na mindegy. Szóval, hogyha tetszett nektek ez a Temu Haul videó, akkor lájkoljatok mindenképpen, és iratkozzatok fel, puszika!